Vagyunk az utolsó 5 percen. Vorpát ott hagyják, jön a válasz! Jön a válasz! 64-54. Szép számú közönség az új DVTK arénában. Idén volt az átadója. Vorpál a triplával 7-2. Közel tartani fegyver neki. Kányási. Vorpának jó a kiosztás és jó a tripla belőle. Kevesebb. Kányási. Dobni kell. És be is dobja Leslie Vorpál. 49-22. Vorpál kétszer is belevezeti az elzárásba. Kis. Tiszta dobóhelyzet, és jó is a 3-as. 2-vel megy a DVTK 31. Dobnia kell Vorpálnak. És dob egy 3-ast a Dudaszó pillanatában. Az első félidőben. Kevesebb, mint 4 percet volt a pályán Morgan. A Vorpál pedig dob egy triplát, amikor héttel ment már a Szexá. Pontosan. Tóth Franka kezébe. Vorpál, az is egy tripla. Hiszen egy alacsonyabb játékossal van bent, Kányási. Ez a 2-2 sincs meg, Vorpál lép ki, gyönyörű tripla. Sarokban, hogy hátta volt a labdának, simán lealázhatta volna ezt egyébként lassú ívelt átadást, ami oda sarokba érkezett. Ezt mondjuk nem halázhatta le senki, maximum szakvédő pozíciót Hegedűs, ezt én nem tudtam megítélni. Nagyon egyértelműen mutatta Kovács játékvezető, hogy ez védőfalt. Ez egy nagyon egyértelmű tripla Vorpáltól 50-47. Leslie Vorpál és a Nyosis. Ez volt az 5. neki, mármint hogy az előző, úgyhogy ő már biztos nem játszik az utolsó másfél percben. Vorpál, dob egy 3-as, tud erről! Hát... Иванович. Vorpal сама полезет, нет, трехочковый, Да как же залетает, обидно. На последних... Bálint. Miklós szépen fordul le, megvan az előny, Vorpál a sarokból bedobja a triplát. Ezzel most már Leslie Vorpál is. Zsenko Tokic azt magyarázta Milicsnek, gondolom itt a hajrá előtt, a legközelebbi pozíciónál bátrabban támadja meg a védőjét. Vorpál! Student dicsérjük! Igen.
3